Most egy kemencében sült töltött káposztát készítünk majd el. Ehhez szükségünk lesz füstölt szalonnára, vöröshagymára, tojásra, füstölt csontokra, illetve a lényegi része a dolognak az maga a savanyú káposzta és a darált sertés és marhahús. Először is kockákra vágjuk majd a füstölt szalonnát, megpirítjuk, hozzáadjuk a vöröshagymát, és így folytatjuk majd a természetes feldolgozást. Végül hozzá a darált hús. Ahogy már mondtam, hogy kétféle kerül bele, darált sertéshús és darált marhahús. Igyekeztünk kicsit zsírosabb részeket választani, mint a nyak, esetleg hasalja, ne legyen mégse annyira száraz majd a töltelék. Ugye a sertés, ugye a marhából, de használhatunk lapockát is egész nyugodtan, vagy akár például még a lábszár is belefér. A savanyú káposzta leveleket megtisztítottuk, tehát ezeket a vastagabb részeket igyekeztünk kivágni, könnyebb lesz majd a töltés később. Tehát megpirítjuk az összetevőket, kezdjük a szalonnál, utána jön a hagyma, a darált hús. Hozzáadunk egy kevés előre beáztatott rist, és amikor majd az mind meghűlt, akkor fogjuk hozzáadni a tojásokat, ez egy kicsit majd segít nekünk összefogni a masszát. Levelekbe töltjük, savanyú káposzta levelekbe töltjük ezt a húsos tölteléket, és egy cserépedénybe sorakoztatjuk, ahol majd szépen lassan, a lassú tűzön megsütjük a sütőben. Az edény aljára teszünk majd némi füstölt csontot, illetve ezeket a leeső káposztalevél részeket, ezzel véleljük ki az edényünket, erre sorakoztatjuk rá a töltött káposztákat. Szépen lassan egy jó 2-2,5 óra alatt megsütjük és tálaljuk. Tehát először is a szalonnánkat felkockázzuk. Kevés felhelyügyet olajon megpirítjuk mindjárt, majd hozzáadjuk a vörös hagymát is. Olajat hevítünk. Belekerül a hagyma is. Kezünk ügyébe készítjük a darált húst, és mindjárt hozzá is ajtjuk a szalonnás hagymát keverjük. Ebben az ételbe kerülhet akár borjúhús is, darált hússal dolgoztuk, a sertéssel és a marhával.
jól előkészítjük a káposztaleveleket. Annyi a dolgunk csak, mivel elég nagy levelekről van szó, és nem szeretnénk ilyen ökölnyi káposztákat, tehát nem szeretnénk, hogy vendégeink egyetlen egy töltött káposztával nyúlnak, akkor ezeket a leveleket csak félbe vágjuk, hogy kisebb káposztákat tudjunk belőle készíteni. Itt arra kell odafigyelni, hogy azért nagyon sérült leveleket ne használjunk, mert elveszik majd belőle a töltelék. Ezeket félretesszük, majd a töltött káposzták edénybe sorakoztatása előtt jesztjük rá füstölt csontra, amivel kibéleljük majd az edényt a sütéshez használni. Felső leveleket már nem használjuk fel, ezt majd csak az edényben szórjuk. Tehát hozzá a tukaist. Fűszerek egy részét is hozzáadjuk. Megsózzuk. Töltött káposztánál is érvényes ez a 2%-os szabály, csak úgy, mint például a csevapnál, tehát a hús mennyiségének 2%-ára mérjük ki, 2%-ára megfelelő sómennyiséget mérünk ki, ezzel ízesítjük, ez általában beszokott válni. Hússal 20 g sót mérjünk ki. Na most a borsra egy kicsit vigyázni kell, abban a fél százalék is elég. Kilónként 5 g bőven elég, ne legyen túl borsos, nem kell, hogy az domináljon benne. Csak úgy, mint a piros paprika is, amit meg mindjárt hozzáadunk. Igazából itt a tölteléknél nem is kimondottan szükséges, igazából megszokásból adjuk hozzá. Megfűszereztük, valamennyire már vissza is hűlt a töltelék, hozzáadjuk szépen a tojásokat. Egyesével feltörjük.
reméljük minden egyes tojás egészséges. És összedolgozzuk. Töltelékünk elkészült, és hozzáfogunk a káposzta levelek töltéséhez is mindjárt. Mielőtt még ahhoz hozzáváltnánk, kibéleljük a cserépedényünket, amiben történik majd a töltött káposztának és a szármának az elkészítése. Ugye a már említett füstölt csontokat, illetve van egy némi füstölt húst, ugye ezt tesszük az edény aljába. És a káposzta levelek tisztításából fennmaradó részeket, darabokat 2x2 cm-es kockákra felvágjuk, és ezt szúrjuk rá a csontokra. Káposzta, ugye savanyú káposzta, ha túl sós vagy túl savanyú lenne, akkor célszerű azt előzőleg kicsit átmosni, kicsit kiáztatni belőle a sót, tompítani valamennyire a savasságát. Hogy eloljuk már elszak az ételünket. Ne vesszen semmi kárba, felhasználjuk az utolsó morzsáit a káposztának. Kellene vastagabb részletet a torzsába, akár magunk felé. Egy kanálnyi töltelék pedig a levélre, az oldalát behajtjuk, feltekerjük, és a végét pedig benyomkodjuk, és már kerül bele a tálba.
káposztáink. Egyben maradtak. Kocsoljuk egy kis lével a lábasból. És csak díszítjük. Kis zölddel. Ehhez még kínálhatunk akár aludtejet, vagy tejfölt. És jó étvágyat kívánunk hozzá!